Jó napot kívánok! Érdeklődni szeretnék, tetszik-e tudni, hogy az Ökotér rendezvényre hogyan jutunk el? Ökotér rendezvényre hogyan jutunk el? Elvileg Kislődön van. Ami most készült az a tó, igaz? Ja, azaz. Hát akkor tessék itt megfordulni. És visszamennek itt a kanyarig végig. Ahogyan együttek a nagybőnnek, tudják? Nem áll a hegyen sem a híd alatt. Bosszul átmennek mindjárt, de van, hogy fölélek a hegyen, itt azon túl az almat átmennek, ott van egy bántábot a túlásra. Ahogyan együttek a nagybőnnek. Nem áll, de a híd alatt át is ott van, mindjárt ide átmennek 150 méter. Nagyon szépen köszönjük. Ott lesz máma, meg majd jövő hónapban nyílik ki teljesen azonnal. Igen. Viszlát. Nagyon szépen Már köszönjük. mondtam, hogy ezért keresik a halastót. Nem. Meg itt van fönt, ott is máma lesz. De hát, amit most kezdtek, az itt lesz, én is oda megyek majd későbbre. Jó, akkor találkozunk. Itt ugyan kimegyünk, fölmegy a hegynek, nem föl, mindjárt lefordul. Jó. Nem az állomásáig kicsit abban a nagy kanyarban, amikor megy, akkor balra lehet. Igen. Nagyon Ugyan szépen. együttek a bőntek egyesen közben, a hidrágyó nem tudják. Nem, igen. Nagyon köszönjük. Minden jót. Legjobbakat. Dreams really do come true.